Na mindjárt te srácok, sziasztok! Hello, Máté Blade újra. Itt vagyok most megint egy kóstoló videóval, és ezt az újfajta helt megkóstolni, plusz, várjatok, Bounty. Energiaital plusz Bounty csoki kóstolás. Végre megint van egy ilyen kóstoló videóm. Lássuk. Ja, előbb olvassuk el, mi van benne. Azt mondja, hogy aromák, koffein, színezék, ammóniás karamell. Na, srácok, beleúgyaztak ebbe is. Összepiselják az összes hőidőtöt, ez meg. Savanyúságot szabályozó anyag. Ilyenről is ritkán olvasni, nem, de... Na, lássuk. Megint. És ez vérnarancsízű. Nézzük kilatra milyen. Ó, lehet érezni a vérnarancsot benne. Lássuk. Hát, nem tudom ti, hogy vagytok vele, srácok, de ennek fura íze van. Viszont illatra kurva jó. Kóstoljátok meg ti is. Hát, nem tudom ti, hogy vagytok vele, srácok, de... És most jöhet a Bounty. Egy pillanat, elnézést. Próbálok valami jó kameraállást csinálni nektek. Ó, 2 is van benne. Nézzétek már. Elég puha. Na. Így néz ki. Nézzük. Pont kellően kókuszos. Nagyon finom. Kicsit édes. De egyébként semmi baj nincs vele. Egyébként nagyon finom. És ugye így néz ki már maga a formája, és ott a Bounty nevű írás rajta. Így néz ki benne. És ennek a... És ugye az Energy-nek a neve Energy Drink Ice Cool. Nem kell meglepődni azért, mert ilyen hangulatos neve van. Na mindegy. Na srácok, lányok, ennyi volt ez a videó. Ez volt az én újabb édesség és italkóstoló videóm. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, kommenteljetek, normális kommentet írjatok, ja, és ne felejtsétek el benyomni a csengőt, mert akkor kaptok értesítést. Elnézést. A következő videókról, hogy mikor várhatóak. Na, akkor most ennyi volt ez a nasi kóstoló, meg italkóstoló videó így egybe. Köszönöm a figyelmeteket, találkozunk legközelebb is. Addig is az Isten és a metal legyen veletek, srácok. Na, szevasztok!